Az animekonok. A közösségi rendezvények, amiket még az én antiszociális fejem is képes élvezni. Mert egy mesevilágban élő 9 éves vagyok, akit kizárólag a retkes fandomjai éltetnek, de ezt most hagyjuk. Volt időm videózni, és nemrég volt kon. Szóval ezekről a varázslatos anime gyülekezetekről terveztem összeszedni néhány gondolatot. Na jó, elég a bevezetésből, unalmas. A loot, a kon lényege. I mean, a barátokon és rajtatok kívül. Mert egészséges a prioritás sorrendem, és oké, hagyjuk, mindenki a merchért van ott. Mert vannak dolgok, amiknek még én is megszállott gyűjtögetője vagyok. Ezek pedig a fos merchök, a kedvenc shitshowimból. I mean, come on, nézzetek milyen cukik. Ah, shit. Nem valami epic story, de a rendezvény első napjára nem volt meg az oltásim, és kb. A felében otthon kellett maradnom. De féltem, hogy elkapkodják a szép új, unique merch-öt, szóval a húgom küldtem magam helyett. Menj! Menj helyettem a konra, és hozd nekem Yukokuno Moriart is merch-öt! Ja. De arra már csak később jöttem rá, hogy a húgomnak nemhogy fogalma sincs a Yukokuno Moriartiról, de kb. Egyik másik retkes animéről sem. Szóval bele kellett törődnöm, hogy nincs remény. És a húgom is visszatért azzal, hogy mindent megtett, de nem volt. Amúgy én 5 perc alatt találtam, miután sikerült bejutnom. Örökbefogadás. Mert amúgy tényleg hasznos youtubernek lenni. Első nap, mire végre odaértem, az emberek, akikkel lógni terveztem, már rég hazaportáltak. Minden esetre bementem így is. Teljes szívemből remélve, hogy valaki majd előbb-utóbb megismer YouTube-ról és örökbefogad. És így is történt. Hé, figyú, nem te vagy az a youtuber, aki... Fogadj örökbe! Mondom én, hogy a vásárlás és a YouTube többet ér, mint a barátok. Láb. Igen, sok fura címe lett a vázlatpontoknak. Amúgy, ha jártok a konon, és látok egy emberkét egy lábbal, akkor tudhatjátok, hogy ez valszegény vagyok. Azért beszélek erről, mert ez a szar már lassan a védélyegyemmé válik. Lehet, hogy igen, lehet, hogy nem, de a tesómmal konkrét sportot csinálunk abból, hogy hozzávágjuk az emberkékhez. Free hug! Anyway, az embereknek általában kétféle reakciója van erre. Az ott egy láb. Megnyalhatom? Igen, most nem poénkodok, tényleg így van. Ó, persze, tessék. Amúgy, előtted már vagy 20 ember megnyalta. Szóval készülj az instant koronára. Mi az? Mi történik? Érzem, nem bírom. Nem bírom. De jó ég, kinyírtam egy gyereket. A nevem mától fogva lábember, és célom a föld megmentése. Azta, ez egész menő. Oké, next. Dedikálás. Mert guess what? Még én is fel vagyok néha kérve ilyesmikre. Kezdetben megvolt ez a szokásom, hogy a végtelenségig megilletődtem, és nem tudtam, mit kell tenni. Főleg, amikor a kezembe nyomott valaki egy retek nagy füzetet egy üres lappal, és tessék. Holy fuck, ezek az emberek nem utálnak. Oké, és hogyan legyen ez szofisztikált? Keressek egy wikihow-t hirtelenjébe ott? Kérdéses, hogy mennyire lett volna az ciki ahhoz képest, amit végül is tettem. Rögtönöztem. És biztos vagyok benne, hogy a lehető legrosszabb megoldást választottam. Oké, rólam van szó, az csak nyilvánvaló volt. Azaz, ilyen kis szarbetűkkel odafostam, hogy ez a fox. De nyugi, ez régen volt. Most már sokkal kevésbé vagyok kínosabb. Mert most már direkt csinálom. Ha elém adsz egy üres lapot, tuti valami kis kínos egérkakit kapsz a közepébe. Miért? Nem tudom, viccesnek találom. Nem vagyok híres influencer, nem kell viselkednem. I mean, az én hibám, hogy olyan hülyéket kértek fel aláírásra, mint én. De ha már itt tartunk, szeretném megköszönni mindenkinek, aki megismert és odajött hozzám. Az élő találkozások a legjelentősebb megerősítések számomra. Jeez, ezek az emberek kedvesek. Talán lehetnék én is az velük. Csak miután megvettem minden retkes anime merch-ot, amit akartam. Jó, hát ennyi volt a vlog. 70%-a a merch-ről szólt, a maradék 25 a lábról, és 15 a rólatok. Anyway, szívesen mesélnék még a konos anxiety öttekjeimről, de elfogyott az életerőm. Szóval képzeljétek ide egy ilyen jó lezárást, meg egy outrót, meg ilyesmi.